Testvérek között az úgy szokás, hogy igazságos az osztozkodás, hogy egyformán jusson mindenkinek mazsolás, csokis, tortaszelet. Minden évben van egy nap, mikor az ember ajándékot kap, és az ünnepi tortán mindig egyel több a gyertyaszál. A család ott ül az asztal körül, a nagy meg a kicsi együtt törül, és azt, hogy felszeleteljük a tortát, mindenki várja már. Testvérek között ez úgy szokás, hogy igazságos az osztozkodás, hogy egyformán jusson mindenkinek mazsolás, csokis, tortaszelet. Testvérek között csak úgy lehet, hogy neked is egy, meg nekem is egy. Ezt van, aki tudja, és van, aki nem, de ne járjon rosszul senki sem. A legtöbb gyerek ott rontja el, hogy mindent magának követel, sose gondol másra, csak magára, ha osztozkodni kell. De ha van már neked is testvéred, és van sok szép közös emléked, te is tudod, hogy milyen jó, amikor mindenki ünnepel. Testvérek között ez úgy szokás, hogy igazságos az osztozkodás, hogy egyformán jusson mindenkinek mazsolás, csokis, tortaszelet. Testvérek között csak úgy lehet, hogy neked is egy, meg nekem is egy. Ezt van, aki tudja, és van, aki nem, de ne járjon rosszul senki sem. Az évek gyorsan szállnak el, és egyszer te is felnőtt leszel, és tudom, hogy nem lesz mindig habos torta az életed. De soha ne bántsd a kisebbeket, hisz az okos mindig türelmesebb. Igazságos és jó legyél, és szeresd a testvéred. Mert testvérek között az úgy szokás, hogy igazságos az osztozkodás, hogy egyformán jusson mindenkinek mazsolás, csokis, tortaszelet. Testvérek között csak úgy lehet, hogy neked is egy, meg nekem is egy. Ezt van, aki tudja, és van, aki nem, de ne járjon rosszul senki sem. Testvérek között ez úgy szokás, hogy igazságos az osztozkodás, hogy egyformán jusson mindenkinek mazsolás, csokis, tortaszelet. Testvérek között csak úgy lehet, hogy neked is egy, és nekem is egy. Ezt van, aki tudja, és van, aki nem, de ne járjon rosszul senki sem.